Diák Imrének a felesége vagyok. Itt lakok az Állomás utcában. Tessék megnézni, ezt a hagymát én kapáltam. 3-szor megkapáltam, 3-szor meggyomláltam. Nézd, milyen gyönyörű hagymát lették. Ennél szebb hagymát el se lehetne képzelni. Milyen szép, gyönyörűek, én magam fogtam fel. 3-szor megkapáltam, meggyomláltam, és nem ilyen szépek lettek. Ugye hiszeztek? Ezt most készítettem ajándékba. Felfontam, ugye tudtam. Nádat nem kaptam, nájlonnal, de jó sikerült. Ha Jóisten megsegít, erőt az egészséghez, megérjük, jövőbe is kapálunk, hogy legyen megint szép piros hagymát. Amint Futurka lesz, mert én meg